Valaha az örök lét folyamán a szabad, halhatatlan spirituális lények, a nélkülájek alkották meg az univerzumot. Ők eredendően szabadúszók, és a szeretet magas rezgésében léteznek. Ők voltak, vannak, lesznek tehát vannak, voltak, így mindig is lesznek. Ők egy örökké tartó mostban léteznek. Ők az olyan lények, akik az értelem, a szeretet és a tudás ősi birtokosai. Ezek a teremtő lények az univerzumokkal egyidősek. Együtt alkották meg a világéletet közös erővel. De képesek önállóan is külön-külön teremteni az univerzumokat, ha éppen kedvük úgy tartja. Teremteni a végtelenségig lehet, végtelen formában, létező helyszínekkel, melyet kigondolnak. A nélkülájáknak nincs térbeli és időbeli elhelyezkedésük, de képesek teret és időt teremteni, elhelyezni részecskéket térben, energiát teremteni, a részecskéket külklauzatokba formálni, és életre kelteni azokat. Bármilyen formát, amelyet egy nélküláját életre kelt, az életnek hívjuk. Illúzióteremtés esetében az hátrány, hogy a teremtés, mint folyamatot folyamatosan figyelemmel összpontosítva kell fenntartani. Ha ezt nem tartja fenn egy nélküláj, akkor az illúzió eltűnik. Az első univerzumok illúziós univerzumok voltak, melyek mikor keveredtek egymással, akkor alakultak ki a fizikai univerzumok. Ezekben a fizikai univerzumokban lehet a legdiverzibb dolgokat létrehozni. Mindent, amit teremtenek, a saját forrásokból származó életenergiáikkal ruháznak fel. Mert ők a forrásai az illúziónak és az energia. Az energia, a semmi, Emkaidno, mely eredendően tiszta és összetartó a forma. Ettől lesz élő vagy élettelen forma a teremtett. Minden forma, amit teremtenek, az a teremtői energiával épül fel, és különböző frekvenciájú jelzéseken. A majdnem végtelen számú nélkülájak elosztották maguk között feladatok szerint a ragadatokat. Csoportokat alkotva teremtettek, és ma is teremtnek. Azonban a majdnem végtelen idő eltelt következtében a teremtések kezdtek elválni egymástól a csoportok szerint. Egyfajta verseny és elismerési kényszerérzése kezdett rajtuk eluralkodni. Ugyanis egy nélküláj, ha nem teremt, akkor unatkozik. Ha nem ismerik el a teremtését, akkor azon morfondírozik, hogyan tudjon tökéletesebbet alkotni. Így alakultak ki a különféle terek és dimenziók és az energia különböző rezgős frekvenciák. A gőgösebb nélkülájak megpróbálták kirívóan túljutni a másikon, egy szóval dominálni a másik felet. Ekkor kezdtek kialakulni az alacsonyabb rezgős frekvenciák, amelyek elsőszülöttjei az irigység és a sértettség érzések. A csoportok másik része megtartotta az egyetlen tiszteletet és szeretet érzését, mint hagyományt. Ettől a ponttól különültek a néplája teremtő lények egymástól. Egészen mostanáig. Meg lehet azonban jegyezni, hogy a teremtés ősi forrása az egyetemes szeretetből és tiszteletből fakad, melyek a kezdettől a magas frekvenciákon alakulnak. Az elkülönülés óta tovább teremtenek, sajnos egymástól drasztikusan különböző univerzumok és világok. Főleg az irítségből és féltékenységből elkülönült nélkülájak
akik gőgösen be akarják bizonyítani, hogy ők ügyesebbek és jobbak. Sajnos pont ebben lettek kevésbé jobb és jobb. A nem elismertségtől való élelmében egyre inkább eltávolodtak a testvéreink. Félelem, később dühöt, majd gyűlöletet szül. Milyen típusú érzésekkel hozták létre saját univerzumot. Ők is alapvetőleg jók, csak most már máskor. Egymás között megértek egymást, de az ősi eredeti szeretetüktől sajnos már eltávolodtak. A teremtő az univerzumot a jelenben is folyamatosan teremti, benne újabb és újabb energia van. Mivel az energia csak teremteni lehet, elpusztítani nem, mint az univerzum folyamatosan támad. A teremtő az univerzumot a rendszerek rendszerét teremtették. Létrehozták az alaptörvényt, az univerzum törvényét, melyben meghatározták a rendet, a karmát, az egyetemességet, az egyensúlyt, a formában az ürességet, és az ürességben a formát. Minden világ rendben és szabályok alapján működik. Csak annyi van benne meghatározva, amennyinek meg kell lennie, ami az élethez és a feladathoz megfelelően elegendő. Egyenlőre nem több, se kevesebb. A világokat különféle égi testekre tervezték. Minden világnak megalkottak egy olyan központi energiagömböcöt, amelyet mások csillagnak neveznek. Ez az alapvető energiaforrás rezgéstartalma minden egyes életnek hasonlóan egyforma fizikai univerzumban. Az itt teremtett életeknek elengedhetetlen forrása. Minden csillag összeköttetésben van a világegyetem ősi forrásával, a szeretet energiaforrásával. Az univerzális kapcsolatrendszereknek köszönhetően van egyensúlyban az élet világ. A teremtő minden egyes élőt és életterem a saját áldásos energiáit el. Ide mindennek saját összekezgése, és képes összeköttetni, befogadni, majd kisugárdozni ezt az energiát. A szeretetet és hagyományt tisztelő népfajek a világokat főleg önmaguknak teremtették, hogy mindenféle létformába inkarnálódva tapasztaljanak. Mint a labirintus sörényt nevelő ember, aki később labirintusában tanulja meg az elrejtőzést és a megtévesztés tudását. Továbbá az eltorzult testvérei Vanokra námításukban létrehozott sötét világaiból is inkarnálódnak, hogy tanulnak. Többnyire azért, hogy az otthoni testekben tapasztalatok révén megpróbálják megérteni az otthoni érzéseket. Egyrészt önmaguk továbbfejlesztése céljából, másrészt így akarják jobban megismerni teremtő testvéreiket, mit átalította el őket annyira a szeretetbeli teremtőkről. Mert a gonosz csak akkor született, ha a szeretet nem eléggé fel. Megmutatja nekünk, hogy hol tart és tesztelni. Talán ezért történt meg a szétvállás. Még pontosan nem. Az első tétedett testvérei csak önmaguk által kreálva inkarnálódnak, majd más világokat próbálnak áttéríteni a saját eltöltő kitűkre. Mivel egy néphelyen halhatatlan és örökkévaló lény, amely nem fizikai zsíkként létezik, egy másik néphelyen így nem tud elpusztítani sohasem. Ezáltal csak fizikai és más egyéb testében inkarnálódva tudnak megmérkőzni egymást. A hosszú idő eltelte óta az eltorzult népfelek abban próbálják egyes szerető testvéreiket megtrépálni és kitolni, hogy elkapják és bezárják őket a biológiát. De előtte kitörvék, ha nem oldják meg, nehogy emlékezzenek, kik is ők voltak. Így pakolják őket egy-egy börtönnek kijelölt.
A menővel törvés csak ideiglenes, mert egy igazi tudatosságot nem lehet csak kitörni. Börtönbolygókra nem csak az eltorzultak ígérnek, hanem a hagyományt és a szeretetet őrzők is olyanokat, akik használvehetetlennek és újítozók, akik többnyire az eltorzultak közül vannak. Egy szóval egymást taszítják rapsosba, hogy tanítsák egymást, hogy kinek van igaza, és csak is az ősi teremtő forrás tudja megmenni. Az ősi teremtő forrás pedig nem más, mint maga a szeretet, a tisztesség és a fény forrása. Mindenki a nagyobb nélküli csoportokon belül további kisebb csoportokra bontakozva hoztak különféle civilizációt. Ezek a civilizációk más és más ökoszisztémájú bolygókra telepítették meg. Isteni formájú lény számára a legjobb tanulási lehetőség a biometrikus. Egyesek kísérleteznek, mit lehet kivonni ilyen testekből spirituálisan, és vannak olyanok, akik e testekben próbálják a fizikai technika vívmányait kipróbálni. Mások viszont többféle testeken kísérleteznek, hogy melyik lesz a legtökéletesebb az isteni lét megvalósítására tisztesség. Az ilyen civilizációk egyike az önmagukat reneállítóknak nevező mérlegek, akik valóban tökéletesek az ilyen testek létrehozását. Mi nuevo hombres y tú, áldásom reáltok. Üzenet átmenjáról első rész végén.